Az elmúlt 60 évben az iskola nagy változásokon esett át. 5 alkalommal bővült az épület. A korszerű oktatás meghozta a várt eredményt. A Petőfi Sándor ugyanis 2013-ban felkerült az Oktatási Minisztérium 50 legjobb iskoláját soroló listára. Csupán 3 általános iskola van Újvidékről ezen a listán, és tulajdonképpen törekszünk arra, hogy állandóan a minőség legyen az, ami vezényel bennünket előre. A korszerű felszerelés beszerzését, az új oktatási módszerek alkalmazását támogatások nélkül nem lehetne megvalósítani. A tartományi oktatási titkárság mintegy 1,5 millió dinárral segítette 2015-ben az iskolát. A bilingvális oktatásban, tehát ami a szerb-angol, vagy akár a magyar-angol bilingvális oktatást illeti, is az élen járó, szinte zászlóhajós a Petőfi Sándor általános iskolai Újvidéken, és az elmúlt években, mióta ez a projektum támogatott a tartomány részéről, a hordozója, az első számú hordozója épp ez az iskola volt. Ez is folytatódik mindenképp, és a támogatásainkat élvezni fogja az iskola. Az iskolában 6 éve alkalmaznak kétnyelvű oktatást. Ezekben a tagozatokban egyes tantárgyakat angol nyelven hallgatják a diákok. Az iskolának mintegy 1500 tanulója van, a magyar tannyelvű osztályokba 68 tanuló jár.